Tehát ennyi a történet. Akkor nem bízol benne, hogy kordában tudom tartani Darkness-t? Nem. És az az igazság, hogy Darkness tönkretette az egész életemet, és nem hagyhatom, hogy ez mással is megtörténjen. Úgyhogy a világ érdekében egyszer is mindenkorra meg kell hoznunk ezt az áldozatot. És mi lesz akkor, hogyha én győzök és te veszítesz? Azért van nálam ez. Akkor párbaj. Kezdj te! Párbaj! Rendben, ha te is ilyen elszánt vagy, én sem kezdhetek gyengén. Adj bele mindent, Tamás. Én se foglak kívánni. Kijátszom a Melody of the Awakening Dragon, így a kezemből kidobom a Whitestone of Legendet, így az Awakening miatt kapok a kezembe egy Chaos Max Dragont és egy alternatív hósárkányt, a Storm miatt pedig a kezembe kapom a kék szemű hósárkányt. Majd varázslatot aktiválok. Jadin, kidobom a kezemből az alternatív hósárkányt, és húzhatok két lapot. Nagyszerű. Varázslapot aktiválok. Kijátszom a polimerizációt, és összehoztam a 3 hósárkányt a kezemből, és lehozom Neo, Blue Eyes, Ultimate Dragon. Lenyűgöző kezdés, mint mindig. De ezzel még nem fejeztem be lehet. Kijátszom a kezemből a Chaos Formot, és kivom a temetőből alternatív hósárkányt, és leívom Chaos Max Dragon. Rendben, akkor jöhetsz. Akkor én jövök. Húzok! Rendben van, Tamás. Éveken át figyeltem a stratégiádat, és mivel most te is kitettél magadért, rajtam a sor, hogy megmutassam, milyen hatalmas szörny van a birtokomban. Na akkor, először is kijátszom a Supi Squadot, vagyis ezentúl minden alkalom, amikor egy szörnyeim elpusztulnának, húzhatok egy lapot. Most figyelj, aktiválok 2 Quick Launch nevű varázskártyát, vagyis hívhatok a paklimból a mezőre 2 darab Rocket sárkányt. Most pedig aktiválok egy Terraformingot, vagyis kereshetek egy Boot Sector Launchot a kezembe, amit ki is játszok. Aktiválom a mezőlap képességét, vagyis léphatok a kezemből 2 további Rocket sárkányt védőt. Hiába idéztem meg 4 szörnyet, a hósárkányaim mindegyiknél erősebbek. Külön-külön nem is, de hogyha összelinkelem őket, megalkothatom a leghatalmasabb szörnyet. 4 mutatót voltak. Összelinkelem a mezőn lévő 4 sárkányomat, és megidézem a leghatalmasabb link sárkányt. Borello Dragon! Borello Dragon? Az meg mi? Belépek a csatafázisomba. Borellód, célozd meg Neo Blue Eyes-t! Micsoda? De a Neo Blue Eyes erősebb, mint a Borello Dragonod. Várd ki a végét. Aktiválom Borellód képességét. Vagyis, hogy a támadás közben kiállul egy szörnyet, akkor a következő köröm elejéig átvertem felette az irányítást. Majd a következő standby phase-en elpusztít. Így micsoda Chaos a saját sárkányot pusztít el. Támadj Neo Blue Eyes Ultimate Dragon! Te vagy! Mivel használta a képességét, Borellód nem támadhat. Jöhetsz. Húzok! Sajnos ebbe a körben nem tudok mit csinálni, úgyhogy átadom a kört. Nem sokára nem lesz más választásod, mint Darkness-hez fordulni. És akkor egyszer és mindenkorra véget vetek a körforgásnak. Húzok! Neo Blue Eyes a köröm elején a temetőbe kerül. Így viszont Borellód újra támadhat. Most viszont megidézem Autorocket Dragon, akinek a támadó erejét a Crit Spellem 300-zal növeli. Így összesen 4900 sebzés fog érni. Támadás! Rendben, én jövök, húzok! Kijátszom a Return of the Dragon Lordot, és a temetőből visszahívom a hósárkányomat a pályára. Hósárkány, támad meg a sárkányt! Aktiválom Borellód másik képességét, vagyis 500-zal csökkentem a szörnyet támadó erejét. Támad meg! Sebzés, amit elszenvedek, szinte jelentős. És mivel elpusztítottad egy szörnyemet, húzhatok. Még egy. Rendben, te jössz! Mivel csatában elpusztult egy Rocket sárkányon, a másikat idézhetek a pályára. Csata. Borello Dragon képességével további 500 támadóponttal gyengítem a szörnyedet, így ezt a kört biztos nem ér. Azt hittem, nehezebb dolgom lesz. Borello Dragon! Támad! Ugyan a hósárkányom elpusztult, de ez teret enged a legerősebb hósárkányomnak. Micsoda? Nem létezik. Hiába elemezted eddig a stratégiámat, lehet.
Ugyanis ezt a lapot eddig még soha nem játszottam. Ha elpusztult a hósárkányom, de a kezemből le tudom írni Deep Ice, White Dragon. Használom Deep Ice első képességét. Minden temetőből sárkányért 600 érpontot veszítesz, ez összesen 2400. Majd a második képessége. Kiválasztom Neo Blue a temetőből, és megkapja a támadó pontját, ez összesen 4500. Viszont a körömnek még nincs vége. Aktiválom a Supply Squadot, vagyis ha elküldök a temetőbe egy Rocket sárkányt, húzhatok helyette 2 másik lapot. Plusz a Supply Squad miatt húzhatok még egy harmadikat is. A köröm végén, mivel elpusztult egy Rocket sárkányom, hívhatok még egyet a Pokémon volanozóra. Lássuk, mit érsz az új lapoddal, Tamás. Húzok! Oké, Lehel. Búcsúzz a nagyra becsült sárkányodtól. Deep Ice, pusztítsd el! Állj! Aktiválom Borrelót képességét, és kijelölöm a saját szörnyemet, ami a Metal Rocket Dragon. De hát ennek semmi értelme, nem tanultál semmit 8 év alatt? Metal Rocket Dragon képessége működésbeli. Vagyis, ha egy Link targeteli, akkor elpusztítja magát és elpusztíthat egy szörnyet a tetérfeleden is. Az pedig a fenséges Deep Ice White Dragonod lesz. Alábecsülted Deep Ice. Ha elpusztul, minden szörnyet eljuss a tetérfel is a temetőbe. Csúnyán rászedtél. Ugyanakkor a Supply Squad miatt megint húzhatok. Kijátszom utolsó lapomat. Szörnyélesztő. Viszont akit visszahozok szörny, az a te Borreló Dragonod. Az én sárkányom? Így van. Jobb lesz, ha nálam lesz. Jöhetsz. Húzok! Mivel az előző köröm végén elpusztult egy Rocket sárkány, hívhatok megint egy másik temetőbe. Ha így folytatod, minden sárkányra temetőbe kerül. Egy olyan kombóval fogom megszabadítani az emberiséget, amit még tőled tanultam. Aktiválom a Dragon's Mirrort. Vagyis, amint te is rámutattál, elég sok sárkány van a temetőmben. Így eltávolítok belőlük 5-öt, és megidézem a hatalmas 5 fejű sárkány. Ha jól számolom, nincs semmi, ami megmenthetne. Úgyhogy Darkness hamarosan a hatalmába kerül. 5 fejű! Pusztítsd el! Állj! Aktiválom Borrelót képességét. 500-ra csökkentem a szörnyet támadását, így túlélem. Akkor sem marad semmi a térfeleden, és a következő körben visszahívhatom Borreló Dragont is. 5 fejű! Intézd el! Újra itt vagyok, Tamás. Együttes. Elpusztítjuk ezt a kis seggit. És a sárkányával elfoglaljuk a világot. A testem az enyém. Nem! Nem. Nem! Nincs többé hatalmat felettem! Tűnj el! Micsoda? És a Borrelót se pusztult el. Igen, mert elfeledkeztél egy temetőben lévő lapomról. Kivonom a varázslapomat. Return of the Dragon Lords. Így Borreló nem pusztul el. Így fordult a kocka. Ennek a párbajnak még nincs vége. Most figyelj. Emlékszel még erre a lapra? 8 éve éppen te adtad nekem. Ki hitte volna, hogy egy napon majd ez fogja megváltani a világot? Eltávolítottam a játékból, hogy megidézzem Malefic Blue Eyes White Dragon. Hiába is állítod át az 5 fejűben. A következő körben lenullázva. Lássuk a kártyák lelke még veled. Lehel, azzá válsz, amelyen küzdesz, hogy ezen az úton maradsz. Húzok! És éppen emiatt megálltalak, hogy észreztél. Kijátszom a Riryokut, vagyis a hósárkány támadását lefelezem, és a támadást odaadom az FGD Dragonnak. Belépek a csataszakaszba. Használom Borreló képességét, átálltam az 5 fős sárkányt az én térfelemre. De már kezdem kiismerni a képességét. A második képességét is aktiválom, ezért a hósárkánynak még 500-ra csökkentem a támadását. Így a kettő közötti különbség 5000. Neked pont annyi elted van. Készen állsz? Hiába tanulmányoztalak évekig, még mindig képes vagy meglepni. Nem csak, hogy ellenem fordítottad a legerősebb szörnyemet, még Darkness-t is legyőzted. Jöjjön, aminek jönnie kell. Barátom. 5 fejű.
Fejezzük be. Támadj! Tamás, jól vagy? Lézé, megtaláltam Ronint. Úristen, máshol küldöm az emberémet. Tarts ki! Ne küld az embereidet, ártalmatlan. Tehát ez egy veszélyes alak. Nem jelent ránk veszélyt. Megyek mindjárt én is. Miért? Nem vagy te rossz ember, Lehel. Az ányvilág rajtad hagyta a nyomát, de van még visszaút. Menj vissza a szeretteidhez. Köszönöm. Köszönöm. Ja, és még valami. Azt hiszem, erre nem vagyok többet méltó. Tartsd meg, Lehel. Ez majd emlékeztet rá, hogy milyen ember vagyok valójában. Remélem egyszer még majd egymás oldalán fogunk küzdeni. Minden jót. Eljön annak is az ideje, Tamás. Minden jót. Rendben, Lehel. De legközelebb, ha találkozunk, légy szíves, először beszéljük meg, és csak utána próbálj megölni. Úgy lesz.